volt-e olyan neked is, hogy amikor elfáradtál, amikor úgy érted, hogy egy helybe topogtál, mi volt az, amit tovább lendített, amikor mielőtt feladtad volna? Amúgy ez nagyon gyakran eljön, nagyon gyakran. Igen? Ezért ez hullámzik, szóval valamikor azt mondom, hogy abba hagyom ezt az egészet. Mi az, ami tovább lendített? Az, hogy nincs B opcióm amúgy. Szóval nem tudom, mit csinálnék, hogyha ezt nem. Szóval zene az én vagyok, ez bennem van. Hogyha én ezt abba hagynám, amúgy nem tudom, Nem tudod más. És a zenéket, azokat hogy születnek tehát meg a dalaid? Megírom. És a zenét is, meg a szöveget is? Nagyjából igen. Most már eljutottunk arra a szintre a zenekarommal, hogy bátran kérek segítséget, ha elakadok, de egyébként mivel Karamell írt az első dalaimat, amúgy nagyon magasra tette a mércét, szóval mindig ahhoz mérem. Magyarul ez szerintem borzasztóan nehéz amúgy dalt szöveget írni, hogy minden stimmeljen prozódiailag, meg a rím, meg legyen ért. Nekem fontos, hogy a szövegeknek legyen értelme, valakinek nem. És működik úgy is, én nem tudok olyan dalokat írni. És mikor volt az első, amikor azt mondtad, hogy én megírok, tehát hogy írok egy dalt, hogy képes vagyok? Koronavírus kellős közepén haza cipeltettem a zeneiskolából egy kis elektromos zongorát Balmazújvárosra, és akkor azon megírtam az első dalomat, ami egyébként a nagymamámnak szólt, ezt a dalt már nem nagyon szoktuk koncerteken játszani, de az volt az első. Mikor jön az ihlet? Hogyan kezdesz egy neki? Tehát jön egy gondolat, jön egy érzés, vagy látsz valamit, és ebből születik meg a dal? Változó, mert volt már olyan, például a Félek, az egyik legismertebb dalam, azt mondjuk Kisújból kiráztam, de ez nem fordult de elő hogy sokszor. született meg? Hogy... Leültem, hogy én írni akarok egy nyári slágert, erre írtam egy balladát, egy szerelmes balladát,